szokott lenni. Én is hajtok oda, határba tehenem, írtam Mészáros, átbankot eleget. Írtam Mészáros, átbankot eleget. Istenem országon, hol lesz megállásunk, erdőnél vagy mező, vagy a pusztaságon. Erdőnél vagy mező, vagy a pusztaságon. Hogyha erdőn részen megesznek a gazdák, majd elénekelnek erdei madarak, majd elénekelnek erdei madarak. Kapcsoljál velünk. Igazán szépen sikerült ez a Viselet Tisza virágosok, nagyon csinosak vagytok benne.